Szia, Bence. Mi újság van? Jó reggelt. Neked milyen estéd volt? Hát nem jött álom a szememre, mert nagyon zavart engem az a hallod? boltos. Ilyen hamar este lett, bakker? Ja, addig nem is aludtunk, este csak ittunk. Persze. Akkor feküdjünk le, nem? Ja, szerintem is. Ja. Gyors Bence díjra alszik, én addig gyorsan kicsit DJ-zek. Látom, nincs van CD. Jó, akkor mondjuk tegyük be a kedvencemet. Mi történik itt? Mesi Martin, mit csinálsz itt? Hát, gyakorolom a DJ-t. Még mi szeretnél lenni? DJ? Igen. Na, szerinted hogy nyomom? Hát, elmegy. Hallod, de kis szemét vagy. Ezt most megbántottál, hagyjál békén. De én nem akartam, most hova mész? El. Most hagyjál békén. Hagyjál békén. Bezárom az ajtóm. Ne gyere ide. De mi? Nem mer ide jönni. Jó. Bence! Mi az? Bence! Mi az? Gyere gyorsan! Támadt egy nagyon jó ötletem. Mi? Hogy mivel a Tesco-sok egy nagyon kis izék voltak, átverősök, ezért nem kéne mondjuk a MediaMarktba elmenni Xbox One-t venni. Nem is tudom, azok után. Lehet, hogy ők is valami ilyet sóznak ránk. Vagy megfenyegetjük őket. Tegnap vettem a boltban ilyen jó kis szettet, tetszik? Aha, jól néz ki benne. Jól nézel ki. Ó, köszi. Jó, én ezt Na jó, akkor menjünk el. Ja, várjál, én is jövök. Csak előbb leteszem a CD-t. Viszek kaját, meg kardot, jó? Jó. Gyere addig. Jó, jövök. Becsukom az ajtót. Tényleg amúgy a bulit mikorra tervezzük? Hát nem is tudom. Azt írtam az ajtóról, hogy 8-kor lesz, de hogy mikor. Azt is ráírtam, hogy holnap, de hát... Még igazán írtam. Hogy... Ja. Majd jönnek. Na menjünk, Bence! Siessünk. Nagyon szeretnék már vele játszani. Tényleg, milyen játékot vettünk rá? Hát, nem a GTA 5-öt vetted? De, az. Igen, azt vettem rá. Ja, már megettem. Na, de ugye, megvetted ugye a izét is. A FIFA 15-öt, Ultimate Team-et. Ja? Tudod? Na. Felmegyek és visszaszerelem. Jó. Kellenek hozzá az anyagok. Jó. Oké. Jó, hallod? Én meg megyek segíteni. Jaj, Bence, el is felejtettem megkérdezni, hogy megvetted azt a versenyzős játékot? Tudod, hogy ketten Igen, megvettem. Az király. Gyere, gyorsan. Na, látom, vette egy új tévét is. Igen, jóval nagyobb, mint az előző. Hát, ja. Jó, király. Jó. Na, akkor toljuk. Mehet a versenyzés? Oké, mehet! Én jönnek belőbb. Ne! Bakker a cipőm! Kikötődött a cipőfűzőm! Bakker! Hallod, kikötődött a cipőm és kibicsaklott a lábam! Kibicsaklott a lábam, segíts! Kibicsaklott a lábad? Segíts! Szerintem menjünk haza, segíts! Jó. Gyere. Jó. Gyere, menjünk. Gyere. Nehogy eles. Se kell.
Nagyon fáj a lábam, bakker. Ja, majd adok kötözőt. Oké. Jó, és nincs valami krémed vagy valami, mert jó, le is horzsoltam. Mert nem volt De rajtam van zokni, szépen, és van otthon. kikötődött és leesett közben. Az jó. Jó, szerintem menjünk. Jó, gyere. Nyitom az ajtót, gyere. Hú, de éhes lettem. Gyere. Ó, bakker, ezt az emelkedő most nagyon rossz lett. Gyere, feküdj le. Ott az én szobámba, feküdj le. Oké. Ott az ajtó, menj be. Jó. Várjál, hozok kaját. Tessék, van még egy encsis aranya, amelyettől előre kapsz. Tessék, Oks, edd ezt meg. Oks. Ó, de finom volt. Már is erőteljes vagyok. Csak még kicsit fáj a lábam. Gyorsan felveszem a szettem, és akkor hát erősebb lesz a testem. Jó, gyere. Jövök. Na, milyen életű volt a játék, de bakker! Ja. Te legyőztél? Igen. Jó, milyen Miért? vagy. Miért? Ha mert Ó, ez mi? igazságtalanság volt. És hagyjál békén. Jó, rendben. Egy. Nem. Jaj. Na, hát, veled mi van? Hagyjál békén. Jó. A gól, ez az! Ez az! Öngó. Bence, segíts! Ez az! Bence, segíts! Bence! Segíts már! Jövök, hol vagy? Itt vagyok kint a kertbe, jobbra! Úgymond ilyen, tudod, ahol elültetted a rózsákat. Itt vagyok, jobbra, jövök. ugrálok! Jövök. Mi? Ütöm ki! Mi van? Gyere ki! Nem tudom, itt leestem egy lyukba, mint hogyha valaki érezte volna, hogy ide jövök. Nem lesz, hogy te voltál az? Én róla miért feltételezel ilyet? Biztos nem tennék ilyet. Biztos? Biztos. Megyek Xboxozni? Hé, állj meg! Nálam van az egyetlen irányító. Nem érdekel. Ja, akkor vízzünk. Várjál, vettem vít. Gyere. Hova mész? Gyere. Itt a ví. Jó, hallod? És... Na. Ja, megkérdezném, hogy tudod, Víra, van az a úszóversenyes játék, tudod, az a úszásversenyes. Na. És mi van vele? Na, versenyezünk? Aha, gyerünk. Jó. Jó, akkor indítsuk be, jó? Na, Oké, jó. benyom. Jó. Na gyere, Bence, most én fogok nyerni. Mehet? Én fogok. Basszus. Fárad a karom. Oh my god. Nekem nem. Nekem nem. Ki kell érni. Hol vagy? Segítek. Gyere. Gyere. Jó vagy. Jó volt. Gratulálok. Nyertem. Ez az. Jó van, elismerem, győztél. Az itt mi?
Este van már. Ja, szerintem menjünk Ennek aludni. Este van kikapcsolom már a 8 óra. víz. Tényleg este van. Na. Jó, Na, jó itt. jó itt, de nem jössz. Jó, akkor ne gyere. Hát, Nem mer ide srácban jönni. volszok. Adjál békén. A srácban volszok, atya. Nincsen Na, tehened? Mert most megkívántam a tejet. Mi? Nincsen Éppen lefogtam tehened? volna. Mit Megkívántam a mondtál? tejet. Megkívántam a tejet. Mi az? Megkívántam a tejet. Tejet. Aha. És most ez hogyan jött ide? Hát nem tudom, de azért megkívántam. Úgyhogy menjünk ki keresni tehenet. Jó, menjünk. Hozzá már nekem tejet! 7 kancsóval. Jó? Nagy. Oh my god! Én eddig megyek aludni, jó? Na, szeva! Jó van. Jó van. Addig elmegyek, akkor te ért. De fáradt vagyok már. Jaj, na alvás. Halló? Jaj. Ki az? Hagyjál békén, még nem kellett fel a Nyisd ki nap. az ajtót, meghoztam a 7 kancsó tejet. Várjál már. Miért zártad magadra? Jó. Hát, hogy ne jöjjön be a húzat, na adjad azt. Tessék. Jó, de profi vagy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ügyes vagy. Megint magadra zártad. Hé, Bence, Én is kaphatok? persze. 0 kancsóval. Köszi. Na. Amúgy hol találtad a tejet? Titok. Én Tényleg, látod, van nem? egy ötletem. Csináljunk 3 liter tejkihívást. Jó, 3 pohárra? Jó, Igen, én had. jó, de akkor még el kell menned tejért. Mi? Hát de, miért nincs nálad több? Nálam 3 van. Akkor adj még egyet. De az Add pont én. 3 liter. De én akarom megcsinálni először. Jó, de akkor vegyünk egy gépet, és akkor tudod, ilyen jó videós legyen, és akkor feltesszük YouTube-ra, és akkor nagyon menők leszünk. Oké, Jó, hozz tejet. Jó? jó. Megyek Jó. a piacra. Jó, vegyél ott. Jó, én addig megyek venni számítógépet. Jó. Akkor vége van? Na, meg is vettem ezt a gépet, be is rendeztem. Na, neked meg bűnbajod van. Jó, Rosszul voltam, tényleg? de már kezdek jobban lenni. Jó, Én az szerintem jó. már kezdek jobban lenni eléggé. Amúgy bocsi, de az összes tejet megittam. Tényleg? Igen. Úgyhogy nekem a 7 liter tejkihívás, nekem az már megvan, úgyhogy viszlát. Halló? Mi? Hát nekem megvan a 7 liter tejkihívás. Hány literes? 7. Úristen, ezt hogy bírtad ki? Hát, erős gyomrom van, csak szólok. Na jó, szerintem én megyek játszani. Jó, van, én meg ledölök egy kicsi időre. Jó. Vagy nem tudom igazából, mit csináljak. Mit csináljunk? Nem tudom. Hát, megyünk húzni egy picit, hogy felfrissüljön. Én inkább lefekszek most. Jó. Hello. Hello. Te mit csinálsz itt? Hát, nem alszol. Aludja. Mi? Aludja. Nézem, hogy alszol. Hát Nem tudok úgy örülni, hogy más bámul.
Ez beteges. Jó van. Én eddig szívok egy kis levegőt. Ez amúgy itt mi? A szomszéd mit épített itt? Nem tudom. Egy ilyen... Szerintem Érdekes. quiz. Így nem tudom. Aha, ez szerintem quiz. Aha, ez quiz. Tényleg, Vettem jó lenne egy- nekünk is vettem egy építeni egy gyógyszert. quizt. Nem? Tessék? Kéne nekünk is építeni egy quizet. Nem? Nem. Hát lehet. Majd máskor. Jó. Jó, akkor szerintem szervezzük meg a bulit holnapra, nem? Ja. Jó, írjuk ki mindenkinek. Buli lesz. Jó, várjál. Kiírom, és akkor Már kiírtuk. buli lesz mindenki TP. Te. Nyuhi Milán. Nyuhi Milán nem Opszi, olvasd már te. Én azt olvasok. Én a matekot Nyuhi szeretem. Milán nem a IE-dről beszél. Megkérünk minden kedves játékost, hogy Bence ír. Mi? Persze. Veszed? Hát veszem az adást. Igen, persze. Jó. Ja. Hallod, Bence, gyere már, menjünk már játszani a gépen, multiplayerezni, nem? Ha mehetünk. Oké. Kicsit átrendeztem. Na, csukjuk be az ajtót, és akkor várja, hangfalt nem vettem hozzá, bakker. Vagy egy picit mindj hozzak hangfalat, mert szerencsé, hogy te még vettél, azt hiszem, még a múlt héten. Nem? Nem, Bence? Bence elég néma. Nem egy bőbeszédű. Bence? Nem tudom, mi van vele. Itt vagy, Bence? Nézd a csetet. Jó, aha. Jó. Na, hát akkor gyors meghallgatunk egy zenét, és akkor kész, jó? Jó, várj, ide berakjuk, jó? Oké. Na mindegy. Jó, na. Jó. Jó, meg kell aludni. Várj, oksa, várj, opszi. Szupererő! Wow. Jó. Na, jó, ez. Lépek. Jó, jó ez. Ciao. Na, Bence ment aludni, én meg megyek zenélni. Így. Na. What? Halló? Miért nem szólsz meg? Tik. Na, nem baj. Most mi van? Hát ez egy átverés. Rosszat vett. Mindegy, hogy Bencével megverjük, ha majd fel kell. Addig is én is lefekszek aludni.